Sziasztok! Most jöttünk meg egy nagy ázsiai bolt bevásárlásból, és arra gondoltam, hogy amellett, hogy megmutatom nektek, hogy mi mindent vettünk, beszélnék arról is, hogy amúgy mik azok az alaptermékek, amiket mi mindig tartunk itthon, ahhoz, hogy tudjunk ázsiai ételeket főzni, úgyhogy ha érdekel, akkor tartsatok velem! Akkor kezdjük először a fagyasztott termékekkel, hogy azokat el tudjam gyorsan rakni, miután folytatom a többit. Vettem ilyen fiskékeket, amit már talán a múltkori ázsiai boltos bevásárlásnál is mutattam. Ezek ugye ilyen halpaszták, amik különböző zöldségekkel vannak ízesítve. Én ezt levesekbe nagyon szeretem enni, miszóleves vagy ilyen szójás levesbe, úgyhogy ilyen úgy mindig van itthon. Most vettem 2 darabot, ezeket is különféle ízesítésben tudtok venni amúgy. Amit vettem még, ez leginkább amúgy ugye egy ilyen koreai ételhez való rizs paszta. Ez ugye ilyen rugalmas állagú, és kifejezetten ehhez a tteokbokki ételhez szoktuk használni, amit látjátok, amúgy is rögtön piros szószban van mutatva, de ezt is lehet ugyanúgy miszólevesbe belerakni, tehát nem bűn, úgyhogy ilyet vettem. Amit vettünk még, ezek ilyen marha hús szeletek, és amit látjátok, ilyen aprón, amint látjátok, ilyen vékonyra van felszelve, és így feltekerve. Ezeket ők általában inkább ilyen hotpot-szerű, tunkolós kis ételekbe szokták fogyasztani. Mi is nagyon szeretjük amúgy, mert praktikus, tehát hogyha ilyen kisebb adagú rizses ételt szeretnénk csinálni, akkor ehhez egy ilyen tök jó feltét. Fogok is szerintem nem sokára csinálni, mert már nagyon kívánunk egy bizonyos típusú japán ételt, amihez erre lesz szükség, úgyhogy ezt majd a miket ettünk videóban láthatjátok. És amit vettünk, és eddig nem láttuk még soha, ezek az ilyen rizslabdák, az onigirik. Láthattátok már valamelyik miket ettünk videóban, hogy én is csinálok itthon ilyet, ez ugye norilabba van beletekerve a rizsgolyó, és az meg van töltve valamilyen bizonyos töltelékkel. Ez például ilyen ropogós csirke onigiri, illetve teriakis csirke onigiri, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ez milyen. Ez konkrétan a fagyasztott termékek között volt, úgyhogy gondolom elő kell hagyni, és ha kiolvadt, akkor megenni, mert ezt ugye amúgy is hidegen fogyasztod. Azért is jó ez az Ázsia bolt, ahova mi szoktunk járni, ezt már talán mondtam, hogy régen Ázsia Centernek hívták, és nemrég változtatták meg a nevét, és most eszembe nem jut, de ide kiírom, hogy mi az új neve. A lényeg, hogy a bolt az ugyanott van, annak ugyanaz a neve, múltkor is onnan vásároltunk, és mi mindig oda szoktunk menni. Úgyhogy mindig vannak újdonságok, emiatt is nagyon szeretjük. És akkor az utolsó hűtött termék, amit mutatok, az a tofu, és itt is inkább ez a puhább fajta. Lidlben is, meg Aldiban is lehet már venni tofut, de azok mind ilyen keményebb állagú tofuk, és ugye attól függően, hogy milyen ételt készítesz, ugye vagy a keményebbre van szükség, vagy ugye erre a puhábbra, és most szeretnék majd csinálni egy hamburger pogácsát, amihez láttam egy tök jó receptet, és ilyen puha tofut használnak ízesítésnek, illetve hát kiegészítésnek. Úgyhogy azt szeretném majd megcsinálni itt a napokban. És ilyen puha tofut én sehol máshol nem látok, csak ilyen Ázsia boltokban. Úgyhogy ezért is most vettem egyet, nem szoktam ilyenből például felvásárolni 3-4, mert ezek azért hamarabb megromlanak, mint a keményebb tofu. Úgyhogy csak egyet vettem. Most gyorsan elrakom a fagyasztott meg a hűtött termékeket, és akkor folytatjuk a többivel. Folytassuk akkor a többi termékkel, és kezdjük itt a tésztás végénél. Vettünk ismételten udon meg rámen tésztát. Mindegyik olyan kiszerelés, hogy ugye tehát egy porcióra elég, tehát így mindig párosával szoktuk ugye venni ezeket. Ezek ugye azért jók, mert tényleg kb. 2-3 perc kell nekik a forrásban lévő vízben. Az a lényeg, hogy ugye felmelegedjen, meg ugye elengedje ezt a kis formáját, és nem kell tovább főzni, tehát pikpak megvan, hogyha egy leveshez ugye hozzá szeretnéd adni, vagy ugye ilyen sült tésztához szeretnéd enni. Amit vettünk, az egy olyan tészta, amit még nem vettünk soha, de most ki szerettem volna próbálni valami újat, újfajta tésztát, úgyhogy ezt fogjuk a következő alkalommal megcsinálni, amikor ráment csinálok.
Ugye most jönnek ezek a hűvösebb idők, tényleg nagyon sok levest szoktunk ilyenkor enni, úgyhogy ilyenkor mindig feltározunk ilyenfajta tésztákkal, amik ugye leveshez jók. Ez egy vékonyabb fajta, kerek tészta, lisztből van. Kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz, milyen állagú lesz, és milyen könnyű enni, úgyhogy ezt fogjátok látni a következő miket ettünkben remélhetőleg. Akkor ami elfogyott itthon, az ugye a pankómorzsa. Már nagyon sokszor ezt szoktam használni, rántott húst, tehát hogy bármit, amit igazából kirántok, ebbe szoktam bepanírozni, mert sokkal finomabb, ropogósabb állaga van. Egyedül, hogyha nem tudom, fasírtot csinálok, vagy hasonló, vagy túrógombócot, akkor sima zsemlemorzsát szoktam használni. Ugye pankó is ugyanúgy zsemlemorzsa, csak másra az állaga. Akkor, ami ugyanúgy elfogyott, és ez is egy ilyen pikpak lehetőség arra, hogy gyorsan valamit ugye összedobjál, mint főétel. Ez ugye a curry, ezt már többször láthattátok, miket ettünk videókban, mi mindig ezt a zöld típusút szoktuk venni. Itt is talán háromféle erősségi fokozata volt a csípősségnek, mi mindig ezt a zöldet vesszük. Ha a férjemnek kell egy kicsit több csípősség, akkor mindig tud hozzáadni valamit. És akkor rá is térek erre, hogy vettünk kétféle chili szószt. Mindig kipróbálunk valami új fajtát, mármint a férjem, mert én ezeket azért nem bírom. Ezek nagyon erősek számomra, de ő ugye ezeket nagyon szereti, úgyhogy most vettünk egy ilyen, ez valószínűleg nem ázsiai ez a chili szósz, a nevéből ítélve meg, hogy ugye milyen paprika van benne, de megkóstoljuk, illetve siracsánk is kezd elfogyni itthon, viszont nem volt most az a sima zöld kupakos itt az ázsiai boltban, ilyen nagyobb kiszerelésben, és a másik fajta ízesítéseket meg úgy nem annyira szeretem, tehát mi az originált szeretjük, ugye az eredetit, úgyhogy most úgy döntöttünk, hogy ezt az utánzatot vesszük meg, de a kicsi verzióban, hisz ugye nem ettük még, hogy biztosak legyünk abban, hogy ez finom, és hát ugye sokkal olcsóbb is, úgyhogy ha ez beválik, akkor innentől kezdve ezt a fajtát fogjuk venni nagyobb kiszerelésben. Akkor ha már itt tartunk ezeknél a szósz részlegeknél, elfogyott itthon a mirin, ez az egyik alapja amúgy annak, hogy itthon ázsiai ételeket tudjunk főzni, úgyhogy erre majd külön visszatérek még, hogy ez mire is jó és mire kell használni. Akkor amit vettünk még, az ilyen tonkacu szósz, ezeket húsokra, tehát sültekre, zöldségekre, bármire lehet pluszban ilyen szószként önteni, tehát most mondom azt, ez olyasmi, mintha egy barbecue szószt használnál valamire, csak ez inkább ilyen zöldségekből van, tehát egy zöldség alap ez a szósz, attól függetlenül, hogy ilyen barna, nincsen semmi barbecue, vagy bármilyen hús, vagy bármi ízesítés benne, úgyhogy ezt mi nagyon szeretjük az ilyen sültekhez, már talán használtam is valamelyik videónkban. Akkor elfogyott itthon a szezámolaj, ez is több ázsiai ételnek az alapja, hogy abban kell kisütni, vagy egy szószt, amit készítesz, ahhoz szezámolajra van szükség. Akkor folytassuk ilyen egyszerű dolgokkal még. A wasabi, ugye mi gyakran csinálunk itthon sushit, és ahhoz szoktuk ezt leginkább használni, nagyon máshoz igazából nem, de ez is olyan, hogy ez a kis tubus, ez fél évig is elég, tehát akármilyen kis kicsike, de hát ugye ebből nem nyomsz rengeteget egy étkezésnél, úgyhogy ez nagyon sokáig eláll. Akkor amit vettem, az egy kis kókuszolaj, ez leginkább nem az ilyen japán vagy koreai ételekhez szokott kelleni, hanem az indiai. Mindig jó, ha otthon van egy ilyen kis dobozzal, mert ez úgy pont elég szokott lenni ahhoz az adaghoz, amiket én szoktam főzni. Akkor ami nem volt már, vagy talán egy tasakkal van itthon, az a dashi, ez a miszólevesnek az alapja, úgyhogy erről is fogok majd még beszélni nem sokára, hogy mihez és hogy milyen formátumban szoktuk mi használni. És akkor ami elfogyott itthon, vagy lehet, hogy épp, hogy még van egy teáskanálnyi, az a miszópaszta. Mi ezt a világosabbat szoktuk mindig venni, de ebből is van egy sötétebb verzió, annak egy kicsit ilyen karakánsabb íze van. Volt egy időszak, hogy vettünk sötétet is, meg világosat is, és akkor azt úgy kevertük. Az is jó volt, de végül rájöttünk arra, hogy mi ezt a világosabbat szeretjük, mert ennek olyan könnyed, enyhe íze van, és ez bevált.
Most ez a fajta, ez amúgy olcsóbb volt, ezért vettük ezt, máskor szoktunk venni olyat, aminek van egy ilyen kis teteje, és így könnyebb lezárni. Ez is olyan, hogyha egyszer megnyitom, akkor utána belerakom egy ilyen kis pici tuppenváréba, amiben pont belefér, hogy ugye légmentesen tudjam tárolni. És akkor amit vettünk még itthonra, ez az ugye úgymond a sushi gyömbér, ezt is kifejezetten akkor szoktuk enni, hogyha sushit eszünk, de van, hogy ilyen sült húsok mellé ilyen savanyúságként is, főleg, hogyha ázsiait vagy japános ételt csinálunk, és akkor amellé illik egy ilyen kis savanyúság, úgymond, akkor ezt is szoktuk enni így külön. És akkor mielőtt a bűnözős termékekre rátérünk, még az egyik nagy kedvenc a családban, az a kimchi. Ugye ez a fermentált káposzta, ezzel a tipikus koreai piros csilis páccal. Nagyon szeretjük, mindenhez is lehet enni, amik ilyen sültek, vagy ilyen rizságyon, húsok, tehát tényleg nagyon jó. Ezt például úgy szoktuk csinálni, hogy én ebből a csomagolásból, hogyha felbontjuk, kiszedem és belerakom inkább egy tuppenváréba, mert akkor könnyebben lehet légmentesen tárolni, hogy ugye ne romoljon meg hamar. És akkor most jöjjenek azok az ételek, amik nem a legegészségesebbek, és itt most gondolok az instant tésztákra. És igen, ez is lehet megosztó, hogy hát miért eszel készételt, de mi ezeket nagyon szeretjük, nem szoktunk minden nap, minden héten enni, egy hónapban egyszer vagy kétszer egy ilyen előkerül, főleg amikor most, hogy jönnek az őszi hidegek, téli hidegek, ezeket, amiket mi itt vettünk, ez 2-3 hónapig biztos, hogy elég. Például nyáron egyáltalán nem szoktunk ilyet enni, ezt ugye most, amikor hideg van kint, akkor az ember jobban megkívánja a tányérlevest. Na de mutatom is, hogy milyeneket vettünk. Természetesen a férjem választása az egy kimcsis volt, hogy csípős legyen, ő általában a csípősekre szokott pályázni, de most kivételesen csak ezt az egyet vette, ami csípős. Akkor, amik rögtön ugye ilyen kis pohárkába jönnek, és ugye ebbe lehet ugye megcsinálni, én vettem egy ilyen koreai fajtát, ez egy kicsit hasonlít arra, amit már elraktam a mélyhűtőbe, hogy van benne ez a rizspasztás kis darabka, tésztával van, kíváncsi vagyok, hogy mennyire lesz csípős, ez amúgy köris alapú, vagy hogy mennyire hasonlít erre a körire, attól függően, hogy ugye ez koreai termék, úgyhogy én egy ilyet vettem, illetve mind a ketten választottunk ugyanolyan udon levest, ez egy ilyen szójaszósz alapú leves, gombával és tofuval, úgyhogy erre is kíváncsi vagyok. Mindig próbálunk amúgy újakat kipróbálni, sokféle van, tehát tényleg mindig van lehetőség arra, hogy valami újat kóstoljál meg. Például nekünk volt egy nagy kedvencünk, és azt most már nem lehet kapni, azt talán mutattam az előző ázsiás vásárlásban, és kicsit csalódott vagyok, hogy már nem volt, de nem baj, cserébe volt más. Például most voltak ilyen város témájú, mert őnek ugye Japánban régiónként vannak különböző típusú rámen levesek, és most mi vettünk egy olyat, ami az északi régióban elterjedt típusú rámen, ilyen miso rámen, illetve vettünk egyet, ami meg inkább a déli régióban elterjedt, és ez egy picit hasonlít arra, amit mi nagyon szerettünk eddig, és már nem lehet kapni, úgyhogy bízom benne, hogy hasonló ízt tud, vagy hát megemléket visszahozni ugye Japánból. Úgyhogy ezek az ilyen instant ételek. Amit vettem még, az egy ilyen érdekes ital, ajánlom kipróbálni, aki szereti a joghurtos tejes dolgokat, mert ez egy ilyen joghurt szóda, erre tudom a legjobban lefordítani, ezért is van fehér színe, ebben ugye milk and yogurt flavor, tehát ugye, hogy teljes joghurtos íze van, de ez egy ilyen krémszóda ízű dolog, nagyon jó pofaként, mindig szoktam ilyet inni, és amúgy ezt általában kalpisznak hívják, de itt most ez a milkis verzió valószínűleg ugyanazt az ízélményt fogja adni. És akkor az utolsó termék, ezt láthattátok abban a videóban, amiben ilyen furcsa ázsiai rákcsákat kóstolok. Na hát most pont onnan van ez a termék, ez nagyon ízlett a férjemnek, úgyhogy ezt vettük megint.
Úgyhogy most már nem tartozik a furcsa ázsiai rákcsák közé, hanem ez most már az alap ázsiai rákcsa nálunk, úgy látszik. Úgyhogy ennyi volt az ázsiai boltból a bevásárlás, úgyhogy folytassuk azzal, hogy egy kicsit beszélek arról, hogy mi miket szoktunk amúgy, hát most ezen kívül, mert azért ezek nem alap dolgok, amik szükségesek ahhoz, hogy ugye tudjál ázsiai ételeket főzni, úgyhogy én elmondom, hogy mi az, amit mi mindig tartunk itthon, és ezáltal tudunk ázsiai ételeket enni, úgyhogy jövök azzal. Na, egy kicsit átrendeztem itt a dolgokat, és próbálom rendszerezni, és azt szerint haladni, hogy mi az, ami a legfontosabb szerintem, vagy ami nélkülözhetetlen számunkra, ahhoz, hogy tudjunk főzni. Szeretném hozzátenni, hogy természetesen nem vagyok szakács, nem vagyok expert ebben a témában, de azt gondolom, hogy főzünk már olyan régóta, hogy kitapasztaltuk azt, hogy mi az, ami elengedhetetlen ehhez, hogy ugye tudjál, vagy tudjunk itthon ázsiai ételeket főzni. Kezdeném 5 alapanyaggal, vagy 5 hozzávalóval, bocsánat, ami nélkülözhetetlen, és ezt ugye most nem láttátok, hogy van ezek között olyan, amit nem láttatok, hogy vettünk, mert van itthon. Ez például a szójaszósz, talán az egyik legközismertebb elem, amit ugye mindenki hallott már, és amint látjátok, ez egy jó nagy üveggel van nekünk itthon mindig. Ez rengeteg ideig elég, és nagyon sokáig el is áll. Ezt mi, amint kibontjuk, hűtőben tároljuk, és onnantól kezdve még soha nem tapasztaltuk azt, hogy megromlana, mert addig úgyis elfogyott. Úgyhogy a szójaszósz, és ez is olyan, ami számtalanfajta típus van. Most mi például a sima legalapabbat vettük, de már lehet olyat venni, aminek alacsonyabb a sótartalma, ami gluténmentes, sokkal sűrűbb állaga van, lágyabb íze van, tehát hogy tényleg mindenfélét lehet venni. Én azt gondolom, hogy ha egy ilyen van itthon, ez a legalapabb, ez a kék kikkoman szójaszósz, akkor ezzel nem lehet mellé nyúlni. Annyira nem vagyunk mi sem profik, hogy nem tudom, 8 féle szójaszószom legyen itthon, el se tudnám rakni, a lényeg, hogy ez mindig van. Akkor a másik, ami van itthon, és ezt sem láttátok most a bevásárlásban, ez a sake. Ez, ha most úgy nagyon egyszerűen akarom mondani, akkor ez egy rizspálinka. És a lényeg, hogy ugye ez alkohol, ezt nem isszuk, mármint meg lehet inni, de ez főzéshez van kifejezetten, és ez is ugye alapja a legtöbb ilyen szósznak, amit készíteni kell, mint ahogyan a mirin is. A mirin az viszont rizsbor, és nem, ezt sem isszuk, ez is csak is főzéshez van, ez amúgy viszonylag egy édes ízű rizsbor, de amint mondtam, ezt nem szabad inni, ez csak is a főzéshez van, de a sake, a mirin és a szójaszósz, az például a teriyaki szósznak az alapja. Annyi, hogy ahhoz egy kis cukrot kell még rakni egy bizonyos recept alapján. Általában úgy van, hogy egy-egy evőkanál kell mindegyikből, és akkor van egy teriyaki szószod. Tehát ezért is mondom, hogy ez a 3, ez az, ami mindig kell, hogy itthon legyen, hogy tudjunk főleg japán stílusú ételeket főzni. És akkor a másik 2, ugye így az első 5-ös kategóriából, az ugye a miszópaszta, meg a dashi. Ez az alapja annak, hogy miszólevest tudjál csinálni. Ezen felül, amit te beleraksz, az a hús, a zöldségek, bármit lehet hozzárakni. Arányokban ezeken a kis tasakokon, hogyha kibontod ezt a dobozkát, akkor ott van rajta, hogy egy tasak az 750 millihez elég. Javaslom amúgy, hogyha valamiért valamit nem tudsz elolvasni, hogy a Google Translate-nál tök jól el lehet olvastatni azt, hogy mi is van pontosan ráírva, és én egy ilyen 750 millihez szoktam rakni egy ilyen evőkanálnyi miszópasztát, ezt a világosabbat. Ha a sötétebbet használom, akkor lehet, hogy egy ilyen nem annyira pupos evőkanálnyit raknék bele. Én csak azt tudom tanácsolni, hogy amikor esetleg először csináltok ilyet, akkor rakjál bele egy fél evőkanállal, kóstold meg, hogy mennyire intenzív az íze, neked hogy felel meg, mert van, aki enyhébben szereti, van, aki 2 evőkanál miszópasztát rak bele, tehát ez tényleg azon is múlik, hogy neked mennyire intenzív legyen az íze. Szóval ez az 5 termék,
Ha ez nincs otthon, akkor muszáj menni Ázsia boltban, de szerencsére ezeket úgy szoktuk venni, hogy általában hasonló időintervallumban fogynak el, mint például most is ugye elmentünk, és kellett venni ugye ez az 5 közül 3. Akkor következő kategória az, hogyha ugye sushit szeretnél otthon csinálni, akkor elengedhetetlen, hogy legyen otthon ugye norilap. Ezt sem mutattam most a bevásárlós videóban, mert ez mindig van itthon. Ebből tényleg több csomaggal szoktunk venni, általában nem tudom, 2-3 legalább, és akkor ez fél évig biztos elég, de ha nem tovább, mert ugye egyrészt egy csomagolásban több darab is van, tehát egy 5-6 darab talán van is benne, úgyhogy sokáig eláll. Ha kibontottad, nagyon sokáig semmi baja nem lesz, tehát nem kell attól félni, hogy te csak 2 lapot használsz fel ebből, és akkor utána mit csinálsz azzal a másik 4-jel. Csak egy kicsit zárd le, és tök sokáig eláll, tehát semmi baja nem lesz. És amit mondtam, ugye a wasabi is, ezt ugye a szójaszószt kell egy kicsit, ugye vagy úgy csinálod, hogy a szójaszószba raksz egy kis wasabit, de mi általában úgy szoktuk, hogy mielőtt feltekerjük ugye a sushit, ugye rakunk a rizsre egy kis wasabit, ezt láthattátok az egyik videóban. És hát ugye ahhoz, hogy ugye jó rizs is, jó íze legyen a rizsnek is, rizseszettel szoktuk megízesíteni. Ezt is úgy szoktam, nekem ugye rizsfőzőm van, hogy ahhoz a 1-1,5 pohár rizshez, amit ugye belerakok, egy evőkanálnyi rizsecetet és egy evőkanál cukrot összekeverek, és miután megfőtt a rizs, keverem ezt össze vele jó alaposan. Most persze ne csináljunk pempőt a rizsből, de hogy ezt kell ugye jól belekeverni, és ettől lesz egy ilyen nagyon különleges íze a rizsnek, amit talán ugye tapasztaltatok, hogy mitől ilyen finom egy ázsiai étteremben a rizs, hát ettől, hogy ugye ezt pluszban megízesítik, és nem csak sót raknak a rizshez. Tehát ez a 3, ahhoz, hogy ugye ha sushit szeretnél csinálni, enni, akkor ezek elengedhetetlenek a mi véleményünk szerint. Következő lépésként a golden curryről szerintem már rengeteget beszéltem, ez igazából olyan, mintha egy leveskockát használnál. 2 ilyen külön kis fakban vannak, már mutattam szerintem többször videómban, és mindegyikre rá van írva, hogy az egyik adagot azt ugye mennyi vízhez kell hozzáadni, tehát rajta van minden angolul, de még képek is vannak, tehát nem kell attól félni, hogy most te nem érted, hogy mi van ideírva. Google Translate a Google fordító az a barátod ilyen szempontból. Ezt lehet enni üresen is, tehát nem fontos belerakni semmi plusz hozzávalót, úgyis nagyon finom íze van. Mi általában azért, ha nincs is otthon krumpli vagy répa, ahogy a kép is mutatja, akkor hagymát általában mindig szoktunk hozzárakni, az csak egy kis plusz ízt ad. Általában én úgy szoktam, hogy miután a vizet felforraltam, belerakom a hagymát, és utána rakom bele ezeket a kockákat. Ha viszont úgy csinálod, mint itt a képen, de ezt a leírás is amúgy mutatja a hátoldalon, akkor én a húst előtte megsütném, illetve a répát meg a krumplit főzd fel abban az adag vízben, amit ugye előír, és csak akkor, ha már majdnem megpuhult, akkor rakd hozzá ezeket a kis kockákat. Ezeknek úgy kell egy jó 10 perc szerintem, mire úgy tényleg szépen felolvadt, és ugye inkább egy ilyen krémesebb állagot kapsz, és nem egy levest. De, amint tudjátok, ebből levest is lehet csinálni, és ahhoz, hogy ebből levest tudjál csinálni, ahhoz kell a dasi. Akkor a következő szerintem, ami elengedhetetlen, ugye, hogyha ilyen tésztaételeket csinálsz, mert ugye most beszéltünk már a rizsről, a tésztaételekről, hogy ugye legyenek otthon legalább rámen tészta, vagy ilyen udon tészta, vagy akár ugye szobatészta is. Most ugye mi is a szobatésztát azt nem kellett venni, mert az volt még itthon 2 csomaggal. Ez így ilyen hajdina tészta, tehát hogyha valaki egészségesebbet szeretne enni, ezt is bármelyik levesbe igazából bele tudod rakni, tehát nincsenek erre írott szabályok. De ugye ehhez vettem én is, hogy legyen itthon különbözőféle ázsiai tészta, tehát ne egy, nem tudom, spagetti tésztával csináljál meg egy ázsiai ételt, akkor már legyen itthon olyan, ami illik is hozzá. Úgyhogy ezért is vettük mi ezt a 3 félét, amit ugye mutattam is a bevásárlásban.
A következő kategória egy ilyen felsőbb szint lépés, az az, hogyha koreai ételt szeretnél csinálni, ilyen toppokit vagy hasonlót, de van, hogy japán ételhez is írják ezt, mint hozzávaló, ez a gochujang, ez egy ilyen chili bab paszta, ez a legjobb kifejezés talán rá. Már láthattátok pár, miket ettünk benne, hogy ugye használom én is ezt. Ez is olyan, hogy egy tök jó kis dobozkában van, lezárható, nagyon sokáig eláll, tehát nem kell attól félni, hogy ez egy nagy adag. Én is mindig csak egy teáskanálnyit szoktam használni, de rengeteg ideig eláll, úgyhogy ez még egy ilyen alapdarab számunkra. És akkor ugye most inkább az ilyen japán meg koreai ételekről beszéltem, de ugye ne feledkezzünk meg az indiai ételekről, hisz az is ázsiai. Ahhoz, ami nekem mindig van itthon, az ugye a garam masala, a kurkuma, a curry. Na hát most a curry porból is ugye van, nem tudom, 100 féle. Nekem általában ez a sárga curry por szokott itthon lenni. Leginkább olyan fajta ételeket csinálok, amihez az szükséges, illetve gyömbérpor. Szokott itthon lenni nekünk is, és azért veszünk általában a Lidlben is ugye gyömbért, mint a gyökérnövényt, viszont por változatban is van itthon, mert van, amikor ugye a recept azt kívánja inkább, hogy ne ilyen darabosan legyen benne, mert akármennyire is próbálod a gyömbért lereszelni, az ugye inkább darabosabb, hogy akkor legyen itthon por is. Úgyhogy ha indiait főzök, ez a 4 alapanyag, vagy ez a 4 alapfűszer, ez mindig kell, hogy itthon legyen. Szóval ezek azok a dolgok, amiket én mindig tartok itthon, és most persze láthattátok, hogy a bevásárlás során ugye sok minden mást is vettünk, de azok tényleg ilyen, nem azt mondom, hogy felindulásból, de a kíváncsiságból is vettük, hogy ugye kóstoljunk mindig valami újat, úgyhogy azért is szokott egy kicsit megugrani a bevásárlásnak az ára. Na de mit gondoltok a bevásárlásról? Van-e ott olyan esetleg, ami felkeltette az érdeklődéseteket, vagy ez a, hát ezt most hirtelen nem tudom, hogy hány alapanyag, de ide kiírom. Mi az, ami nektek ebből van már otthon? Szoktatok-e ázsiait főzni? Írjátok meg kommentben, kíváncsi vagyok. Én addig is remélem, hogy egy kicsit úgy hasznos is volt ez a videó, és hogyha tetszett, akkor megköszönöm, hogyha dobtok egy lájkot, illetve hogyha nem szeretnétek lemaradni hasonló bevásárlós videókról, vagy ugye a miket ettünk videókról, akkor mindenképpen iratkozz fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!